Sziasztok gyerekek! Nagyon érdekfeszítő és rendkívüli oldal található a neten, pálmalevelek.hu, és van két ilyen referencia videójuk is a YouTube-on, ahol előadják, hogy évszázadok vagy évezredek óta szent emberek látomásokat láttak a később élő emberekről, azoknak a sorsáról, és hát a segédeik ezeket hát nem papírra vetették, majdnem azt mondtam, hogy papírra vetették, hanem ilyen pálmalevelekbe belekarcolták, már ez az egész egy izgalmassá teszi az egészet, és körülbelül hát 110 millió 110 millió embernek az élete és a sorsa van ezeken a pálmaleveleken rögzítve, és hogyha valaki kér egy keresést, és megtalálják, hogy a jelöltek között van, akkor 40 000 forint lefizetése ellenébe megtudhatja a jövőjét, és ráadásul online közvetítés keretében egy indiai szent ember fogja elrecitálni, már ez is milyen ezoterikusan hangzik, elrecitálni az ő sorsát, és mellette egy online tolmács fogja ezt fordítani, és szóval az ember olyan, hogy majdnem lefordul a székről, hogy milyen csodák vannak a mai világban. És hát persze fölmerül a kérdés, hogy ugye 110 millió ember, ha 1 milliárdan lennénk, akkor minden tizedik kapna, 7,5 milliárdan vagyunk, tehát ugye minden 75. embernek a sorsa van itt fölírva, és hát ezt azzal indokolták, vagy azzal magyarázták, persze, ez még csak ugye a most élő emberiségnek a száma, a korábbi, akiket már megírtak, és a korábbi időszakban elhasználták a pálmaleveleket, azokról nem esik annyira szó. Minden esetre, ha ezt is figyelembe vesszük, hogy miért csak ennyi emberét készítették el, ott nyújtják rögtön a észszerű magyarázatot rá, hogy azért, mert ennyi ember van, akit érdekel a sorsa, a jövője, és hajlandó pénzt is fordítani rá. Hát nagyon érdekes ez a magyarázat, ahol tulajdonképpen visszamennek, és magából a következményből magyarázzák meg az előzményt, de hát vegyük azt, hogy ennyi embernek van pénze, és ennyi embert érdekel a sorsa, és ennyi ember akar a sorsáért tenni valamit. Bölcsen hozzáteszik azt is, hogy hát a sors az elkerülhetetlen, mégis hasznosak ezek a pálmalevelek, mert föl tudunk rájuk készülni, és hát jobban tudunk hozzáállni, vagy hát óvintézkedéseket tudunk tenni a sors szükséges eseményeivel kapcsolatban. És nekem a következő gondolatom támad. A legelső, ami eszembe jutott, hogy ugye az alap, ami mindennek az alapja, hogy keressük Isten országát. Tehát oda tartunk, oda megyünk. Ez a legfontosabb. Minden más részletkérdés. A másik, Jézus azt mondta a tanítványainak, ingyen kaptátok, ingyen is adjátok. Meg lehet magyarázni persze, hogy hát szükséges, meg az itteni központ fenntartása, mert ugye elmondják a videóban, hogy Magyarország lett az európai központja ezeknek a pálmaleveleknek, és hát ez is az emberben a Magyarország és a magyarság fontosságának az érzetét erősíti. Hát, mit mondjak erre? Na most önmagában az, hogy ugye a jövőbeni eseményeket megtudni, már az is,
ugye föl akarunk készülni rá, ennek is van egy kicsit olyan sorskicselezés feelingje. És ha belegondolunk, akkor az, hogy én majd előre megtudom, hogy mi lesz, és akkor majd én szépen ügyesen fölkészülök, és hogyha eső lesz, viszek ki magammal esernyőt, az olyan, mint amikor a gyerek nem természetes módon születik meg, hanem császármetszéssel veszik ki az édesanyja méhéből. Megszületik, de nem megy keresztül azokon az érlelő, fejlesztő gyötrelmeken, amin a szülőcsatornán való keresztül haladás jelent. Sem a gyermek, sem az édesanyja. Mind a kettejüknek számára veszteség ez a megoldás. Éppen ezért, ha nekem arra van szükségem, hogy engem váratlanul érjen egy sorscsapás, egy betegség, valakinek az elvesztése, vagy akármi, vagy akár valami öröm, hogy tálcán hoznak egy lottó ötöst, és egy, mit tudom én, krémszínű Jaguar autót, és meggyógyítják a szemem egy mozdulattal, mozgékony lesz a nyakam is, és akkor tudnék autót vezetni, és akkor azzal fogok szágudozni. Akkor is, ha erről is lenne szó, elvész az egésznek a lényege, elvész az egésznek az a szellemi behavatása, ami szükséges ahhoz, hogy előre haladjunk. Tehát előre megy az ember, és előre látja a dolgokat, csak éppen szellemileg nem halad előre. Én nem vagyok kíváncsi a jövőre, mert ami jó vár rám, azt nem győzném kívánni, hogy jaj, mikor lesz már, és ami rossz, ha azt megtudnám, azzal a jelenlegi boldogságomat is tönkretenném. Ne aggódjatok a holnapért. Elég a mának a maga baja. Hát gyerekek, kell Jézus szavaihoz egy szót is hozzáfűzni? Szerintem nem. Sziasztok, hello!